10%-os kedvezményt nyújtó kupon. Az értesítések pingelés izgalmat válthat ki. A ping az szó szerint a szó, hogy ping, mert hogy megérkezett az újabb értesítés arról, hogy melyik csatornán van fenn új videó, ki mit kommentelt, ki hogyan posztolt. És ugye ez a ping szó, ami arra ösztönzi a felhasználókat, hogy nyissák meg az alkalmazást, és nézzék meg az üzeneteiket, és foglalkozzanak azzal a tartalommal, amit ez a bizonyos hang már figyelmeztetésként, előfutárként behozott. Azzal, hogy ezek az értesítések folyamatosan aktívak a telefonunkon, azt is eredményezik, hogy a telefont olyankor is kézbe veszi az ember, amikor egyébként nem tenné. Mert mondjuk filmet néz, de ha nagyon sok a ping, akkor azt az üzenetet kapja az agyunk, hogy nézd meg, mert valami fontosról maradsz le. Így vonja el a figyelmet olyan körülöttünk zajló eseményekről, amelyek egyébként lehet, hogy sokkal fontosabbak, mint azok az értesítések. És azért valljuk őszintén, hogy legtöbbször az, amit megnézünk ezeken a közösségi oldalakon, azok olyan számunkra lényegtelen, könnyen felejthető tartalmak, míg lemaradunk a valós életben zajló kommunikációs lehetőségről, kapcsolatépítésről, szépségekről. Talán ez is az egyik ilyen veszélye a közösségi médiának, illetve a túlzott használatának, és akkor itt felhívom a figyelmet, hogy túlzott használatról beszélünk arról, hogy sok esetben megfeledkezünk arról, hogy nem rossz maga a közösségi média, csak ezt a folyamatot kontroll alatt kell tartani. Mert szoktam mondani, hogy gyerekeknél is nem az a titok, hogy elvesszük a telefont, vagy letiltjuk az internetezést, a megfelelő használat, a megfelelő időkorlát egy bizonyos korig mindenképp szükséges. Na és akkor nézzük a társadalmi összehasonlítást és az önbecsülés kérdését, mert ez is egy gyakori téma. A közösségi média gyakran elősegíti a társadalmi összehasonlítást, ahol a felhasználók másokhoz hasonlíthatják életüket, eredményeiket és megjelenésüket. Hát ugye, ha arról beszélünk, hogy mondjuk a legismertebb közösségi oldalak mennyire arról szólnak, hogy a legcsinosabb fotót tesszük ki magunkról, a kirándulásainkról, élményeinkről, a legboldogabb pillanatokat ragadjuk meg, és tesszük közszemlére. Mennyire arról posztolunk, hogy boldog család vagyunk, boldog párkapcsolatban. Sok esetben látok olyan posztokat, ahol egymásnak a közösségi platformon kívánnak boldog születésnapot, Valentin napot, névnapot. Azok a felek, akik egyébként egy háztartásban élnek, egy pártalapot. Mert hogy valahol kitenni, megjelenni a közösségi oldalon ezeket a kapcsolati rendszereket is elég inkább az embernek. Na de onnan kezdve az én életemet, úgy valahol másosra biztos, hogy hát tudod, az én életem, milyen gazdaság. És amit megmutattam, az nagyon sok esetben nem tudja, még hogyha szeretnénk is a teljes valóságot elszállni, nem igazán tudjuk. Hiszen egy fotó az valamit keveset árul le arról, hogy igazán mi kik vagyunk, és hogyan élünk, és hogyan működik a családi rendszerünk. Mégis belecsúszunk azokba a hibákba, azokba a helyzetekbe, amikor másokhoz hasonlítjuk az életünket, az alakunkat, az öltözködésünket, az anyagi körülményeinket, az otthonunkat, bármit. És az az igazság, hogy a másik eredményeit is megpróbáljuk, hát nem is felülvizsgálni, és a saját eredményeinkkel összemérni, valahol így kell becsodálni. Ahogy kitesszük az oklevelet, hogy milyen képzésben vettünk részt, vagy olyan eredményeket, mint mondjuk, amikor új autót vásárolunk. És ez számunkra persze, hogy egy fontos mérföldkő. A másikban viszont azt gerjesztem, hogy ő ennél kevesebbnek ilyen. Miközben tudjuk, hogy ez nem erről szól.
Ez az elégtelenség érzés és az alacsonyabb önbecsülés vezethet aztán súlyos patológiákhoz is, mivel az emberek gyakran életük csúcspontját mutatják be a közösségi médiákban, ezzel versenyezni nem is lehet. Tehát, hogyha 365 napból valaki kiragad egy-egy mozdulatot, akkor úgy tűnhet, hogy az ő élete sokkal sikeresebb, ügyesebb, tartalmasabb, mint a miénk. Ám higgyék el, hogy senkinek sincs olyan élete, mint ami egyébként a közösségi médiában, a közösségi oldalakon felületekre fesztesz. Az állandó társadalmi összehasonlítás egyébként káros hatással lehet a mentális egészségre, ezt már tudjuk. Egyébként azt hiszem, hogy súlyosabb kockázati tényezőt jelent a ugyanez, mert most már elég divatos a gyerekek körében is közösségi platformok használata, és bizony ott is megjelenik ez a fajta összehasonlítgatás, ahol mondjuk az iskolában is, vagy abban a közösségben, ahol a gyerekek tartózkodnak. És az őrájuk gyakorolt nyomás még nagyobb, mint egy felnőttre. Azért van az, hogy a gyerekeknél sokkal korábban megjelenik a depresszió, különböző szorongás, és hát a magányosság érzése is, mert akár egy olyan mondjuk azt, hogy közösségi chatben vagy csoportban, ha nem veszik fel az egyik diákot, osztálytársat, már magányosan érezheti magát, mert mindenki ott van benne a chatben, csak őt zárták ki. És utána az, hogy az önbecsülésére ez hogyan hat, hogy mondjuk ő miért nem elég jó, hogy belevegyék egy csoportba, azt hiszem, hogy nem is kell elmagyaráznom. Egyébként azt mondanám, hogy a gyerekekre nagyon negatívan hat, de fordítottan gondoljuk bele, hogy mi felnőttek, hogy éreznénk magunkat, hogyha belépnénk egy új közösségbe, mondjuk egy új munkahelyre, ahol a munkatársaknak van közös chatszobája, és hát mondjuk megemlítenénk, hogy mi is szeretnénk oda belépni, de senki nem vesz bennünket fel. Újra felhoznánk ezt a témát, így beleállnánk abba, hogy mondjuk megkérdezzük, hogy miért nem vetettek be, vagy mi az oka ennek? Vagy inkább félrehúzódnék, és azt mondanám, hogy hát akkor biztos velem van a gond. Nem vagyok neki szimpatikus, vagy még nem vagyok elég érdekes. Tehát egy felnőttben is nagyon sok negatív gondolat le fog futni, mire, ha jó mentális egészségnek örvend, tudatosítja azt, hogy ezeknek a közösségi csoportoknak az összetartó ereje, az lehet, hogy több bizalmat igényel, és nem is biztos, hogy rólam szól ez az egész, hanem egyszerűen mondjuk ők egy olyan zárt csoport, amiben az idegeneket vagy a frissen jövőket nem veszik be. Illetve ami még fontos tényező, hogy hozzájárulhat az összehasonlítgatás a negatív testképhez és az alacsony önbecsülés kialakulásához is. A negatív testkép az talán ott kellene, hogy eszünkbe jusson, amikor a celebek szülés után 12 órával Amerikában, Angliában nagyon korán ugye szülés után elhagyhassák a kórházat,